Szabó Tamás vagyok, 10 éve dolgozom már a Virgónál. Koller Dávid vagyok, és 18 február óta dolgozom a Virgóban, jelenleg a PO szakmai vezetését végzem. Karnis Attila vagyok, vezetőfejlesztő a Jettel projekten. Balla Adrián vagyok, a Virgó egyik tanácsadója. A Telenor és Jettel projekteken pedig akkor még a design csapatnak a vezetőjeként vettem részt. Fenyvesi Roland vagyok, és én vagyok a Virgón belül a design lead, én vezetem a design csapatot. 2019 óta dolgozom igazából a cégnél, és én már eleve a Jetteles projektbe csöppentem bele, és azóta is együtt dolgozunk igazából ezen. A Jettelnél, akkor még Telenornál a webes felületnek a cseréjét előttünk megpróbálta egy társaság, viszont ez nem sikerült neki, és ezért lettünk mi Phoenix projekt, mert ugye a Hanvából újra született Phoenix modellt jelképezte, hogy mi újra megpróbáltuk ezt az egészet, és ugye nekünk ez sikerült szerencsére. Szeretnénk olyat alkotni, ami jó az üzletnek, jó a usernek, ez a goal a nap végén, és így próbálunk hozzáállni minden projektünkhöz. Szerencsére a Jettel évek óta így tudtunk dolgozni. Ezen elég nagy fókuszunk volt, hogy jó minőségben, határidőre szállítsuk azt, amit vár az ügyfél. Eleinte, amikor indult a projekt, akkor ugye nagyjából, amit át kellett emelni egy terméklista oldalt, termék végoldalt, ugye tudjanak az emberek ott böngészni, ki tudja választani, hogy mit szeretne onnan megrendelni. Ami nagyon fontos volt ugye, akkor még Telenor néven futó cégnek, hogy a SIM kártyát tudjanak aktiválni. Aztán az évek alatt ugye folyamatosan bővültek ezek a funkcionalitások. Azt gondolom, hogy ez nagyon jól sikerült, és a projekt végén is tulajdonképpen az élesítés, ez mondhatni tök unalmas volt, mert minden egyből működött, és semmiféle fennakadás nem volt, és tulajdonképpen azok a kérdések hangzottak el, hogy ja, már túl is vagyunk rajta, de hát nem is történt semmi. Hát nem történt semmi, végül csak élesbe került a rendszer. Volt a Jettelnek egy Jirája, amiben ők írták a user story-kat, amik igazából nem is user story-k voltak, hanem valamilyen user journey elemek, tehát ők end-to-end folyamatokat írtak le user story-ként. Ez komoly problémát okozott, mert ügyfél a saját user story-jai alapján szeretett volna átvenni, nem pedig a gyártás során használt user story alapján, úgyhogy mire ezt sikerült úgy összehangolnunk, ezt a két platformot, hogy ezt valahogy így megfeleltessük egymásnak, hogy egyébként áthatható is legyen, meg tesztelhető is legyen. Tehát ez komoly fejfájást okozott, és aztán találtunk erre egy jó megoldást. 2017-ben indult a projekt, mert 2020-valahányat írunk, ugye telnek az évek, és ugye évek alatt a verziókat ugye nem árt egy kicsit frissíteni. Kezdve a PHP, adatbázis verzióval, operációs rendszerrel, ezek egy idő után elavulnak. És ott ugye egészen mélyre le kellett menni technikai oldalról, hogy minden klappoljon, működjön. Én ezt éltem meg a legnagyobb kihívásnak, mert ez egy hatalmas, úgy mindent átfogó dolog volt. Hát nekem hirtelen a vasember jutott eszembe. Hát egy Jedi erő jól jött volna. Talán MacGyver. Azt hiszem, ő mindent is megold bármivel. A Chuck Norris azért az időt is meg tudja állítani. Valószínűleg az összes aloldalt újra tudta dizájnolni. Ez a brandváltás, ez önmagában is egy óriási projekt volt. Ugye iránymutatást kaptunk a központtól, hogy milyen stílusúnak kell lenni, különböző anyagokat, de ennek a testre szabása és a magyar oldalnak a megvalósítását ezt ugye a designer csapatunk végezte. Egy globális arculatot kaptunk, egy globális koncepcióval, hogy tud kinézni ugye a több országon belül ez a új vizuális megjelenés, és nekünk az volt a feladatunk, hogy ezek alapján a magyar redesign megcsináljuk. Egy olyan branden dolgoztunk, ahol egyenrangú partnerek voltunk a megrendelővel. És akkor ugye mivel kezdődött az egész, egy termékoldalnak a dizájnjával indultunk ki, azt először megcsináltuk,
illetve ugye annyi volt, bocsánat, még a speciális, hogy nem csak a website-ról beszéltünk, hanem a mobil applikációról is. Ez önmagában is egy akkora munka volt, hogy itt funkciókhoz nem akartunk hozzányúlni, mert nagyon szűk volt a határidő, és user journey-k áttervezése, meg funkcióbeli változások, ez már nem fért volna bele ebbe az egészbe. A brandváltásnál ugye titoktartási szerződést kellett aláírnunk, mert ez egy tényleg szuper titkos dolog volt, amikor ugye bemutatták nekünk magát a brand színeket, a logót, a nevet. Aláírattak mindenkivel egy titoktartási szerződést rajta egy óriásian magas kötbérrel. A design csapatban ez úgy érintette, hogy egy külön csatornát hoztunk létre a chatünkbe, ahol tényleg csak azok voltak benne, akik részt vettek a projekten, és a közös eseményeinken sem beszéltünk a projektről. Mi csapaton belül mindig Yeti projektnek hívtuk, mivel sose tudtuk, hogy egy kollega éppen erre jár, vagy hogy ki írt alá szerződést, ki nem írt alá szerződést. Úgyhogy ez a Yeti ez így takarta a Yettelnek a nevét, és mégsem sértettünk vele semmilyen szerződést. Nálunk például a Yettel oldalon is egy olyan Confluence Space volt létrehozva, ezt Rembrandtnak hívták. Ne kérdezd, hogy miért, valószínűleg rímelt vagy hasonló volt a rebranding, ugye ilyen rebranding, valahogy Rembrandt lett. És ugye ez annyira titkos volt, hogy igazából még a saját csapaton belül se tudtunk igazából erről így beszélgetni. Ez viszonylag könnyű volt, mert ez a Covid idő alatt volt, szóval nem az volt, hogy az irodában egymás monitorjait nézegettük. A design csapaton belül szerintem Voldemortnak hívtuk. A karakternek nem, csak nem szabad kimondani a nevét. Igazából ez volt csak a kapcsolat. Szerintem ez mindenki számára egy izgalmas sztori volt, mert azért egy ilyenben nem minden nap vesz részt az ember. Lázasan ugye kutakodni kellett, egyrészt a kódból kiírtani ezeket az elnevezéseket, aztán az adatbázisból is. Egyébként én viszonylag nyugodtan éltem meg, de lehet, hogy egy kis paranoia azért ott lehetett, hogy kitakarítottunk mindent. Biztos? Lehet, hogy még valahol Telenor szócska van? Amikor átkapcsoltuk, akkor mindenki ugye lázasan ellenőrizte, hogy mindenhol megjelente a Yettel logó, a Yettel felület, hogy mindenhol Yettel van, és ugye én a Google-t hívtam segítségül, akkor még nem volt annyira mesterséges intelligencia kéznél. Rögtön az első találat az a Wikipédia volt, és egy nagy Telenor logóval. És akkor szóltam az egyik vezetőnek a Yettelnél, hogy ezt még gyorsan cseréljék le, akkor ment a gyors telefonálás, és akkor még valaki bement a Wikipédiába, és hogy gyorsan kicserélte a logót. Én azt gondolom, hogy a Yettelnek mi egy jó beszállítói vagyunk, és ezt megbecsülik. És náluk ugye nagyon sok változás van, és mi próbálunk egy állandó pont lenni az ő életükben. Nálunk sikerült a legjobban az implementáció, ami az arculathoz készült is, illetve itt voltak a legjobb olyan megoldások, amik tényleg beváltak. Akár mert át is vettek mondjuk egy-két országban olyan dolgokat, amiket mi csináltunk. Ami egy nagyon jó tanulság és egy jó visszaigazolás az, hogy képesek vagyunk egy ekkora branden dolgozni, képesek vagyunk időben, magas minőségben szállítani, és meg tudtunk mérettetni magunkat egy olyan nemzetközi sztoriban, aminek a vége siker lett.